Hoppá! Megjöttek az újabb adagmezek, benne VB-sel meg mindennel, Google Shop-tól. Nézzük meg, hogy akkor mi a helyzet. Nézzük meg a mezes rendelés újabb nagy adagját, amiben lesz egy baki is. Petivel jól összeválogattuk a mezeket. Kezdjük azzal, ami vicces. Jamaika. Nézegettük, hogy mit kéne legyen valami kisebb válogatott, ami igaz contender, tehát még kellett meccset játszani, de fixen ott lesz a VB-n. Jó, hogy nem olaszt vettünk. Hát egy jamaikai mez, amúgy szépen néz ki, csak hát nem VB-s. Annyi a Google Shopnál az mondjuk pozitívum volt, hogy nem lehetett rá VB-s badge-et kérni, hiszen még ők se tudták, hogy kijut-e vagy sem. Legalább ennyi, de amúgy szép. Oké, van viszont olyan, akik ténylegesen ott vannak a VB-n, ez pedig egy nagyon szép, de jó a mintája, Szenegál, de jó a mintája, Puma mez. A Puma az jó mezeket csinál. Az Adidas mostanában azért kicsit lepihizett, azt vettük észre, a Nike mezek mindig jók, a Pumának nagyon szép a mintája. Na nézzük akkor, igen, Adidas, spanyol válogatott. Ami nem retro Adidas feelinges, mint az új spanyol vendégmez, amiből biztos, hogy be fogok szerezni egyet. Az olyan, nekünk ez ilyen meh kategória, ez a spanyol mez, ezzel a kékkel ezt nem nagyon értjük, a csíkozás is fura, a minta sincs úgy kifejezetten a mezen, pedig ez a legkomolyabb minőség. A logó az, ami nagyon tűz, ez nagyon szépre sikeredett, ez jól néz ki, ez tényleg jó. És rajta van a VB-s badge, azt is lehet rá kérni egy kis plusz lóvér cserébe. Hát spanyolok ebbe fognak játszani. Portugál, ami úgy szintén Puma. Mezről van szó, ez is VB-s badge-el. Ronaldo utolsó VB-je. Milyen jól néz ki alul ez a kis izé, hogy authentic licenszed cucc. Ott a portugál badge. Ezt se gondolták túl, azért maradjunk annyiban, de portugál mezben elmúlt években láttunk rondákat is, úgyhogy ez még egészen jó szerintem. Megint egy kisebb csapat, viszont kijutottak, a rendezés után simán kijutottak. Ez egy Katar mez, Adidas, viszont itt a minta az szerintem teljesen rendben van, hiszen Katar mindig is ilyen egyszerűbb mezei voltak. Ez jól néz ki, egy authentic verziós player version Katar. Annyi mindig fontos, ezeket el szoktam mondani, mint ahogy ez a mez is, a magyarnál is van már player version, sokkal jobbak a logók, jobb a áteresztése a meznek, a mintázata, úgyhogy kicsit többe kerül, de player version. Melyiket vetted volna meg, vagy vennéd fel? Köszi, hogy itt voltatok.